Sziasztok! Nagyon sok jó szlogen érkezett hozzá, köszönjük ezúton is. A szavazás elindul. Most ismertetném a második feladatot. A második feladat a Code Week alkalmából ugyan a következő lesz. Egy iskolaindulót kell csinálni, vagy iskolainduló helyett csinálhattok szakindulót is, tehát sportos indulót, rendszergazdaindulót, programozóindulót, mindegyik megengedett, és meg is mutatom, hogy ezt a generatív mesterséges intelligencia segítségével hogy lehet csinálni. Ugye az első az, hogy mint hogy a szlogennél fölmegyünk az Egressi infóra, és ott a iskolai dokumentumok közül megkeressük a szakmai programot, és hát általános információt szerzünk az iskoláról. Ugye ezt kimásoljuk Ctrl+C-vel. Utána jön az, hogy választunk egy mesterséges, akár a chatgpt.com oldalt, amelyiket a múltkor elmondtam, és azt mondom neki, hogy készíts egy iskolai indulót max 4 vers szakban az alábbiak alapján 2 pont és bemásol. Tehát készíts egy iskolai indulót max 4 verszakban az alábbiak alapján, és bemásolom neki, és elküldöm. És akkor, mint látjátok, meg is jön az eredmény, az egresi induló, még refrén is van benne, és meg is csinálta. És hát ezt mi elmentjük valamilyen módon, vagy kimásoljuk, de érdemes valamilyen fájlba elmenteni, Ctrl+C és egy jegyzettömbbe mondjuk kimenteni, mert később erre még szükségünk lesz, ezt valamilyen néven elmentjük, és utána, amikor ez megvan, akkor van egy olyan oldalunk, hogy suno.com. Ugye ez egy zenei szerkesztő program, elég népszerű manapság. Mit lehet itt csinálni? Hát sok mindent lehet csinálni, ami ingyenes, tehát nekünk be kell regisztrálni először, és itt mutatja, hogy hány kreditünk van, ami ingyenesen elérhető, és hogyha még barátokat is invitálok, akkor valószínűleg ez a kredit még növekedni is fog. És amire nekünk szükségünk van, itt bal oldalt a Create nevű gombot nyomom meg. Hát itt mindenféle dolgot előhoz nekem. Ugye itt van a dalnak a leírása, song description. És én ide másolom be amit elértünk. Ugye itt van az, hogy 200 karakterig lehet ezt megszerkeszteni. Megpróbálom még egyszer. Ugye az, hogy hány karakterem van, hány kreditem van, azt ugye lehet majd később bővíteni. Itt már látszik, hogy van egy pár olyan dolog, amit elkészítettünk, és van egy ilyen extend, amivel ki lehet terjeszteni, hogy hány karakter legyen összesen. És van egy olyan gombunk, hogy Create. Akkor itt látszik, hogy 2 darab generálás történik, 2 darab indulót fog nekünk, 2 darab zenét fog legenerálni. Amíg ez generálás, látszik, hogy például hogy a rendszergazdák, ahogy a csoportommal osztályát gyakoroltunk, itt a rendszergazda élete például, és hát itt elkészült a 2 zene az Egressy kapuja néven, és hogy tudom ezt megnézni, úgyhogy rákattintok, és akkor itt van maga a szöveg, és itt tudom
generál hozzá egy képet, és le is tudom játszani. Itt a verszak. Az egresszív propolya év az út, tudás felé vezet minket mindjárt. Elektronika, sport, informatika, jövőnket építjük közös álmainkban. Ugye látszik, hogy egy kicsit angolos a fickó, vagy hát ez a program, miért egy fickónak hívom, hogy ez az egressz színek ejti, tehát akkor érdemes a helyesírást egy kicsit fonetikusra átírni, próbálkozni rajta, amikor ezt a leírást csináljuk, és utána még egy ilyen create-tel, ugye ami itt van, azokat szépen fogom és az egresit i betűre átírom például. Helyesírásilag nem lesz jó, de fonetikusan nekünk ez majd jó lesz. És akkor, ha tetszik, ott van egy olyan gombunk, hogy Extend. Az Extendre, ha rákattintunk, akkor itt lehet választani, hogy mondjuk nekem nem tetszik az, hogy mit szeret, hogy ez milyen típusú. Hát van metal, fantasy metal, europop, tehát itt van egy csomó lehetőség, amely afrobeats tudok választani, hip-hop, tehát azt mondom, hogy én például ez a French hip-hop stílusba akarok, adhatok neki valami saját címet is adni, és induló, iskolainduló, az is megengedett, ugye 80 karakterig ez elmehet. Ugye most Egeresi kapuja néven szerepel a címbe, és akkor az Extend-re, ha kattintok, akkor ő a kreditem, ugye azért látszik, hogy itt 10-10 kredittel az előbb 480 volt, most már csak 460. És akkor nézzük a két választást, meg hát nem néztük végig az előző kettőt. Itt induló, lehet, hogy még nincsen teljesen kész, itt még egy kicsit karikázik, és hát amíg karikázik, addig mutatom, hogy itt jobb oldalt van 3 ilyen pontom, amivel azt mondom, hogy a Create Extend, tehát az a kiterjesztés, publikussá tudom tenni, le tudom tölteni audio vagy videó formába. Ezt egyébként érdemes mind a 3-at megcsinálni, hogy audio formába letölteni. Úgy látszik, ez egy kicsit sokáig tart, tehát visszamegyek a Create-hez, és mondjuk egy másik verziót, ezt az Egeresi kapuját, mondjuk, hogy ez nekem tetszik. Úgy látszik, az internetemmel egy kicsit gond is van, és akkor ezzel a download audióval szépen le tudom tölteni. Van egy publikus, tehát hogy egy ilyen megosztás is, amivel ezt a megosztást tudom működtetni, illetve ezt a linket itt fölül, ezt másoljuk ki, az is tökéletesen működőképes, és hogyha ezt a linket elkülditek nekem e-mailbe, a kis.zsigmond@egresi.info címre, az nekem tökéletesen elég, azt én fölteszem egy űrlapra, és ott a linkek alapján végig lehet mindenkinek nézegetni, hallgatni azt az indulót, amit készítettél, és utána lehet majd szavazni. Várom akkor a jobbnál jobb indulókat, és következő feladat pedig, amit készíteni kell, majd egy iskolai logó lesz, illetőleg egy iskolai videóklip is. Ez lesz az összesen a 4 feladat. Nem kötelező mindegyiket megcsinálni, amelyikből szeretnél, amelyik neked tetszik, azt megcsinálod, beküldöd, és ne felejtsd el, hogy nyerhetsz élményfoglalkozást. Köszönöm, sziasztok!